Sok szeretettel köszöntök mindenkit a 2026-os év első önkormányzati ülésén. Remélem, hogy mindenki tudta magát enni, több időt együtt tölteni a családjával, barátaival. Úgy mondanám igazából, hogy akkor most már tudjuk folytatni az elkezdett munkánkat, és akkor én ismertetném is a napirendi pontokat. Egyébként senki nem hiányzik, határozatképesek vagyunk. A napirendi pontok a kihirdetéshez képest egy kicsit változtak. Ugye a fogorvos asszonnyal beszéltem, jelenleg is éppen kezeléseket végez, úgyhogy vele úgy fogunk majd tudni beszámolót kérni, hogy előre le fogjuk egyeztetni egy következő önkormányzatülésre. Várhatóan márciusban lesz. Ugye már februárra is elvileg ugye le vannak foglalva az időpontjai, tehát elég sűrűn vannak nála. Tehát akkor az első napirendi pont a jelentés a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról és két ülés közötti fontosabb eseményekről. Ugye a második napirendi pont lett volna a tájékoztató a foglalkoztatási feladatellátásról, ez ugye akkor most nem lesz. A következő napirendi pont a 2026-os évi költségvetés tervezetének első olvasata. Utána az óvoda, bölcsődei beiratkozás és nyári szünet időpontjának meghatározása. A következő napirendi pont a 2026. évi munkaterv elfogadása, majd ezt követi a polgármester szabadságának megállapítása, és egy plusz egyebek napirendi pontot majd szeretnék még betenni. Aki ezeket a napirendi pontokat elfogadja, azt kérem készfeltartással jelezni. Köszönöm egyhangú. Az első napirendi pontunk a jelentés a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról és a két ülés közötti fontosabb eseményekről. Akkor kezdeném inkább a kihirdetett határozatokat. Lejárt a végrehajtási határideje a 2025. november 25-i ülésen hozott 81/2025 KT határozatnak, amely Jeszenovics Viktória óvónő bérlő kijelöléséről rendelkezett. A bérlővel a lakásbérleti szerződés megkötésre került. Lejárt a végrehajtási határideje a 2025. november 25-i ülésen hozott 82/2025 KT határozatnak, mely Fekete Mónika bérlő kijelöléséről rendelkezett, a bérlővel a lakásbérleti szerződés megkötésre került. Lejárt a végrehajtási határideje a 2025. november 25-i ülésen hozott 83/25 KT határozatnak, mely a munkavállalók jutalmazásáról rendelkezett, a jutalmak kifizetése határidőben megtörtént. Lejárt a végrehajtási határideje a 2025. november 25-i ülésen hozott 85/2025 KT határozatnak, mely a polgármester jutalmazásáról rendelkezett, a jutalom kifizetése határidőben megtörtént, és végezetül lejárt a végrehajtási határideje a 2025. november 25-i ülésen hozott 86/2025 KT határozat, mely a kultúrotthon működésért szükséges fedezetről rendelkezett, a kultúrotthon 2025 évi üzemi díjának kiegyenlítésére megítélt 500 000 forint a vállalkozó részére kifizetésre került, és a két ülés közötti fontosabb eseményekről szeretnék még beszámolni. Ugye az elnyert pályázatokat most jelenleg külön még nem, arra beszéltünk már az utolsó ünnepülésen, de azt majd ugye benne van a költségvetésnél, és ezeket most külön nem fogom felolvasni. De amik közben benyújtásra szeretnénk majd, és erről fogunk is beszélni, ugye tájházra jött ki egy pályázat, amin 1 millió forintot lehet majd igényelni, ilyen tájház felújítás, és akár eszközbeszerzés hasonló. Úgyhogy ezen már dolgozunk, hogy mire lehet fordítani ezt az 1 millió forintot. Van egy másik Magyar Falu programos pályázat, ami úgy néz ki, hogy a kultúrotthon felújítására szeretnénk felhasználni, ez 60 millió forintos pályázat, egy komolyabb költségvetést kell hozzá csinálni, ennek is ugye még csak folyamatban van a részletei. Illetve ugye a korábban tavalyi évben beadtunk ugyanúgy a Magyar Falu programon belül a útszélesítésre pályázatot. Ugye ezt sajnos tavalyi évben nem nyert, és az a logikus döntés, mivel már erre kész terveink vannak, és kész költségvetésünk, ezt újból beadnánk. Ami még fontosabb esemény, hogy biztosan láttátok az interneten ugye a tűzifa téma és tűzifa osztás, ugye minden rászoruló megkapta a
tűzifát, aki igényel, be kell nyújtani egy ilyen igényt, és a Szociális Bizottság dönt arról, hogy kik a rászorulók. Volt róla poszt is, hogy mik a főbb mérőszámai ennek, hogy ki számít ilyen rászorulónak. Mindenki kapott, aki kért, és még ugye kaptunk az államtól is 5 köbméter rönk fát, amit most felfogunk majd, ugye fel lesz majd hasogatva. Erre vannak felajánlások, hogy segítenek az önkormányzatnak, önkéntesek, igazából úgy, hogy vannak, akik a településre szeretnének tenni. Illetve egy jó hír még, hogy ugye a szolidaritási hozzájárulásunk lecsökkent durván 700 000 forintra, az 50 millió forint alattia. Ugye tavaly ez ugye nekünk 6-7 millió forint volt nagyjából, most ez durván 700 000 forint. Illetve kaptunk egy ilyen plusz támogatást 1 millió forint értékben, amit a településre lehet elkölteni. Ezt mondja, az egyébként napirendi pontban szeretném megemlíteni, hogy én hova képzeltem el ezt az 1 millió forintot. Hát a két ülés között, ugye a pályázatokhoz visszatérve annyi, hogy ami még beadás be van adva, de még várunk az eredményre, ez a zöld terület pályázat, ez egy kicsit össze van ugye kötve az új utca nyitással, ennek még nincsen eredménye. Úgyhogy én ennyit gondoltam a két ülés közöttibe, nem tudom, esetleg ehhez valakinek kérdése, hozzászólása. Akkor amennyiben nincs, aki elfogadja az első napi rendi pontot, azt kérem készfeltartásra jön. Köszönöm, egyhangú. Akkor a következő napi rendi pontunk a 2026 évi költségvetés tervezésének első olvasata. És itt, ahogy említettem is, én első körben ugye sok minden nem szeretnék itt kiemelni, mert ugye a képviselők megkapták a táblázatokat és az előterjesztést is. Viszont a adás nézőinek csak egy pár információ, és ahogy említettem, az első napi rendi ponton az elnyert pályázatok. Négy elnyert pályázatunk volt, az első a közterületi játszótér fejlesztés, tehát játszótéri eszközökre nyertünk 5.859.780 forintot, ez 100%-os állami támogatás. Elnyertük még a felelős állattartás elősegítése, ez ugye az állatoknak a csippeltetése, oltása, ivartalanítása, itt 1.321.989 forintot nyertünk, ez is 100%-ban támogatott. Elnyertük a külterületi utak fejlesztését is, ez 125.267.553 forint, ez 95%-os intenzitású pályázat utófinanszírozott. És nyertünk még közvilágítás korszerűsítésre 14.803.128 forintot, ez is 100%-ban támogatott, és jelenlegi összes lámpáink lecserélésére elegendő összeg. Amit még kiemeltem ebből az előterjesztésből, hogy ezt az első napirendi pontban említettem, hogy idén ez a 797.340 forint szolidaritási hozzájárulást fog fizetni az önkormányzat, és jelenleg 95 millió forintot tudunk havonta lekötéssel megtakarítási számlán tartani. Ezen kívül közel 40 millió forint szabad tartalékkal gazdálkodhatunk. Én ezeket a számokat tartottam fontosnak így most kiemelni, akár a nézők számára, és akkor akinek a költségvetéshez észrevétele, hozzászólása, kérdése van, azt akkor kérem tegye fel, és akkor Gabi segítségemre lesz ebben, mert közösen ugye átnéztük, és egyébként szeretném így első körben megköszönni ugye Okos Zsiga képviselő úrnak, hogy csinált egy ilyen észrevételi listát előzetesen, illetve a Bokodi József képviselő úrnak is, ő is bejött, és a Gabival jól átnézték egyébként így a költségvetést, és ebben sokat segítettek abban, hogy esetleg a hibákra vagy a ötleteket adjanak abban, hogy mire tudunk forrásokat biztosítani. Akkor várom esetleg a kérdést, észrevételt, hozzászólást. Köszönöm szépen a szót, ha már így polgármester úr kiemelte, hogy tettem észrevételeket, javaslatokat. Én amikor a költségvetés tervezetet készhez kaptam, mert átolvastam, akkor az volt az érzésem, hogy ez nagyon elő van készítve. Úgyhogy
Ez az első gondolat, amit szerettem volna mondani, és nyilvánvalóan voltak benne olyan tételek, amiket megkérdeztem, hogy az miért úgy alakult, és miért van úgy a lakosság részére, hogy kicsit felvillantanám a béreknél volt egy-kettő tisztázandó kérdés, amit a óvoda és a bölcsődeteknél tettem fel. Ott egy olyan bérnövekedmény volt, amit tisztázni szerettem volna, és erre megfelelő választ megkaptam, tehát van egy plusz keret, amit fel kell használnunk, vagy vissza kell utalnunk, és nyilvánvalóan nem az a cél, hogy az állapokat azt visszautaljuk, hanem azt, hogy ezt hasznosan használjuk fel a dolgozók körébe. Aztán ami így kérdés, akkor a konkrét kérdést, itt a Gabi írt, hogy legyen konkrét kérdés. Itt volt egy sor, aminél szeretném megkérdezni pontosan, mit jelent a K122-es, vagy a K123-as tétel. Ugye itt vannak ilyen beszállítói, gondolom beszállítói költségek van tervezve. Az egyik gondolom az első láttam, hogy ilyen pályázatíró cégnek a díja van nagyjából oda képzelve, a másikra nem tudom. Az egyik külső személyi juttatáson pedig a reprezentációs költségeket kell megjeleníteni. Ez az év során akármilyen rendezvény, akár tiszteletdíj jutalás, akár egy ajándéktárgy megvételére egy keretet szoktunk mindig beállítani. Ez tavalyi évben egész csekély volt, a tavaly előtt is közelített a 2 milliót, és úgy gondoltam, hogy mivel belefér, akkor ezt a 2 millió értékhatárt határozzuk meg. 1 és 2 millió, vagy inkább 1,5 és 2 millió között szokott általában lenni ez a reprezentációra fordítandó összeg. Az egyéni jogviszonyban szerzett juttatásoknál valóban megbízási díjakat szoktunk rögzíteni, vagy hát azt kell rögzíteni, és itt az önkormányzat tekintetében itt évről évre visszatérő megbízási díja van, vagy ilyen jellegű kifizetése, amikor a polgár, vagy a rendőr, körzeti megbízott, igen. A körzeti megbízottnak egy évben egyszeri juttatása, tehát az ide van tervezve az minden évben, illetve voltak a nagy pályázataink, és ott van, tehát még voltak nagy pályázataink, és annak a pályázatért felelős pályázatíró embernek a megbízási díja szerepel ott. Jó, köszönöm szépen, és akkor kicsit tovább menve itt a észrevétel tekintetében 3 konkrét javaslatot tettem itt a képviselőtársad felé, és természetesen így írtam meg a levelet, hogy mindenki lássa azt, hogy gondolkodtam egy-két témakörben. Ugye egyik az, hogy javaslom, hogy a útjainkat, akár járdáinkat is vizsgáljuk felül, hogy hol van adott esetben szükség egy kisebb javításra, gyors beavatkozásra, akár kártyatásra, stb. Ezt így visszajelzésből láttam, polgármester is támogatja, úgyhogy ezt köszönöm szépen. És akkor majd egy konkrét összeget meghatározunk szerintem a következő ülésen. Így van. Megbeszéljük. Akár a februári. Igen. Így van. És a másik, ugye, ami jó hírre kapcsolódik rá itt a 2 ülés közötti tájékoztatóban, illetve a költségvetés ismertésével elhangzott, hogy vannak szabad pénzeszközeink, és itt arra tettem javaslatot, hogy vizsgáljuk meg az állampapírba való fektetésnek a lehetőségét. Nem tudom, hogy milyen kamatozási feltételekkel dolgozunk most, mint önkormányzat a pénzintézetnél, de most egész jó, relatíve jó konstrukciók is kijöttek a mostani piacon. Én akkor tudnám mondani, hogy havi lekötéssel vannak ezek a Raiffeisen banknál, mindig kamatos kamattal vissza van kötve, és 3,67-nek veszettek a vége. De pontosan ennyi, igen. Igen, de hogyha ezt a pénzt, ugye itt volt, hogy 96 millió forint, azt hiszem, ugye, ami igen, most jelenleg volt kötve, igen. Ha ezt 100 millióra ki tudnánk egészíteni, akkor lehetne kérdés, mert 100 milliónál ugrik a tarifa, és akkor most 5,4-re lehet a 100 az millió. állampapírban? Nem, 2 hónapi lekötés. Úgyhogy 2 hónapra, én a takaréknál csinálom ezt, tehát 100-200 milliónál ugranak a kamatok, így van, és akkor a 100 milliónál már ugye megugrott, mert például nem kerül nyilvánosságra. Bokori önkormányzatnak is ugye 55 milliója van, és nem esik bele, és ugye ő esik bele ebbe a 3, valamennyibe,
és az összeg határozza meg, tehát 100-200 millió fölött, 50-100 fölött, és akkor így lehet egyéni belekötni 1 hónapra, 2 hónapra, tehát működik a dolog, és azért gondoltam, hogy meg kellene kérdezni, hogy akkor én azt hallottam, igen, előtte a Marikától is, hogy Raiffeisennel van ez kötve, de ez meg kell kérdezni, jó? Bármikor átvihető, De nem is kell átvinni, hanem hogy ő náluk is van egy ilyen összeghatár, mindig megvan, mert a 4 millió forint. Kérdezni, amit Zsiga leírt ott, hogy az állam, én tudom, hogy az államkötvény az magasabb, csak hogy ott akkor van igazán jó kamata, hogyha esetleg egy hosszú lekötésed így van van, legalább 5 év legyen, mert akkor utána nem kell kamatra de meg lehetne fizetni esetleg bontani ezt az összeget kisebb, tehát 2 vagy 3 felé, hogyha ez nem működik. De ha ez egy ilyen jó, én erről a konstrukcióról nem hallottam. De meg kell kérdezni az összegeket, hogy dolgozik-e itt is. Mert hogy egyébként pedig a polgármester úr mondta, hogy ezt azért föl lehetne 1 millió, vagy 100 millióra tornázni, és remélhetőleg nem hiányozna máshonnan. Hát arra kell majd egyébként figyelnünk, hogy említettem a pályázatnál, a külterületi utas pályázat, ugye 125 millió forintot nyertünk, 25%-ot lehet első körbe lehívni. Ugye az önerő a 5% miatt durván 6-7 millió forint körül van. Az utófinanszírozás az úgy néz neki egyébként, tehát nem az van, hogy az egész projekt végigmegy és a végén kapjuk meg a 25% fölöttit, hanem ahogy jönnek a számlák, kifizetünk, és akkor megkapjuk. De ezt majd figyelembe kell vennünk ugye a lekötéseknél is, mert ez annyiból jó, mert itt már gondolkodtunk, ugye, hogy ha először nem tudtuk, hogy milyen konstrukcióval fog menni a pályázat, hogy kell esetleg hitel, vagy valami hasonló, de így viszont nem, de akkor ez miatt nem is köthetünk le majd valószínűsíthetőleg. De szét tudjuk darabolni viszont, és akkor ameddig tudjuk benn van tartva, akár darabokba, és akkor csak azokat a részeket vesztük ki, amire feltétlenül szükségünk van, de akkor ezt megvizsgáljuk, de első körben egyébként tényleg mi is gondoltunk arra, hogy 100 millióra jó lenne kiegészíteni, ez egy szép kerekszám, és egyébként beszéltünk az állampapírról is, mert én is nézegettem, és ugye az állampapírról de ezt nem lehet megmondani. számlavezetés, elvileg 7% a fix kamat, megnézzük, hogy az önkormányzatnál ez mit jelent, mert az is egy elég, a 3-nál biztos, hogy sokkal jobb. Így van. Bocsánat, befejezni, amit te gondolt. Bocsi, csak pont erre írtam rá. Oké, csak ugye nyilván így lett volna kerek a történet, hogy a részemről az előterjesztés, illetve a hozzászólásban, hogy a lekötés intenzitása az meghatározza a kamatlábat. Az biztos, hogy az állampapír magasabb hozamot hoz, és az eldarabolás az meg teljesen jó gondolat, mert azért írtam, hogy 1-3 éven belül nem szükséges pénzösszeg, mert ez a 7,5% mostanak a duplája, és nem kell 100 milliót berakni egybe, hanem bármennyit be lehet tenni. Tehát ezért érdemes megfontolni, ezért javasoltam ezt a dolgot. Csak azt nem tudom, hogy... Nincs díja. Így van, számla, az a vezetési díja nincsen semmi se az államkincstárnál, csak ugye azt nem tudom, hogy nem-e összeférhetetlen a önkormányzat és a magyar állam, mivel hogy a kettő társszerve egymásnak. Ezt nem tudom. Én nem információ szerintem van olyan kormányzat, aki, sőt, biztos vagyok benne, hogy van, akinél van állampapír lekötés. Több lehetőség van, igen. Nem, tehát szerintem is ez járható, csak a technikáját nem tudom még, mert ugye nekem van állampapírunk, de hát ez megérdeklődjük. Az államkincstárba aztán akkor ott mindent el lehet intézni, egyszerűen és gyorsan. És akkor egy utolsó gondolat volt, amit itt megosztottam a képviselőtestülettel, hogy ugye tervezzük az Aranyás utca megnyitását, és valahogy jó lenne kicsit felgyorsítani, kicsit nagyobb pénzügyi támogatás, és ez szükséges hozzá, és erre tettem még javaslatot, és szóbelit, és akkor összegszerű javaslat is érkezett a polgármester részéről. Úgyhogy én továbbra is azzal zárnám a hozzászólásomat, hogy egy nagyon jó költségvetési alapokat látunk, és én azt gondolom, hogy erre lehet építeni, és van benne tartalék is, ez nagyon fontos. Köszönöm szépen. Köszönjük. Zoli, te voltál még. Igen, itt nem is az összegszerűségről, csak hogy megértsem a fogalmakat. Tehát a kiadási oldalon a K3312 meg 14 gáz és víz szolgáltatásnál. Gondolom a óvodánál és a bölcsinél azért van nulla, mert utána levőbe van beleszámolva az önkormányzat intézményeihez.
Nem ők kapják a számlát, hanem az önkormányzat, és önkormányzat. akkor év végén szoktuk átkönyvelni, tehát egy ilyen tömböt az óvoda fogjára, és az önkormányzatnál jelentkezik igazából az óvodának a gázfogyasztása is. Jó, tehát akkor az így Egy szerepel. villanyszámla jön az óvodára. Tudom, hogy akinek a nevére szól a számla, és a szerződés meg van kötve, oda tudom könyvelni csak. Jó. Igen. K336-os, hogy az mit jelent szakmai tevékenység segítő szolgálat? Hát itt van ez a sok olyan tevékenység, amit muszáj az önkormányzatnak ellátni, illetve a hivatal munkahelyiségért muszáj, hogy legyen ez a GDPR tanácsadóval szerződésünk, a belső ellenőrrel szerződésünk, az ASP tanácsadóval szerződésünk, munkavédelmi, fő építészi feladatok ellátására is szintén, ez mind-mind ugye folyamatos szerződésünk van, havi számlákat kapunk, és ennek sajnos ennyi az ára. Jó, most nem is a nagyságrend, hanem csak, hogy tudjam, hogy sok, mégis, hogy... Ugye ezek előíráson alapulnak, ezeket nem tudjuk megkerülni. Ami számomra egy nagyon fájó volt, és nem tudtunk benne előrelépni, az a gyepmesteri tevékenységeknek az ellátása, horribilis összeget fizetünk érte. Szerintem ahhoz képest, hogy nincsenek annyira nagy vagy nincs olyan nagy tevékenység, székesfehérvári céggel vagyunk szerződésben, mert nem találtunk más, és most is, tehát teljesen, mivel nincs konkurenciája, tud bármit is diktálni, 2 hetente járnak, hol ma is, vagy tegnap voltak, nem tudom. Kiszállási díjat Székesfehérvárról mindig felszámolják, van általánydíjuk, hónapokig semmi mozgás, tehát hál' Istennek nem kell kutyát befogni, vagy ha kell, akkor én nem mondom szakmailag is, biztos, hogy ott vannak nagyon rendes a fiatalember, akik bejönnek. De nagyon nagy az összeg, és nem tudunk benne lépni, és most is nem készültem erről konkrétan, de minimum 30%-kal megemelte a díját. És akkor ez kötelezően És ezt el kell és ez fogadni, pont hogy ez... itt fog jelentkezni ezen a soron. Igen, és én fel is hívtam egyébként őket, amiről az abbasztérők mondták, hogy ugye próbáltunk ugye a oroszlányákra beszélni, ugye teljesen nem tudnak minket elvállalni, tehát tele van, és megvan jogszabályilag, hogy hányszor kell kijönni, ha nincs, akkor is ki kell jönni, tehát nincs ilyen, hogy ugye akik mondták, hogy van sok olyan vállalkozó, akik próbálják ezt elsimogatni, ezt az ügyet, de nem jó, mert megvan adva az is, hogy milyen háttérrel kell rendelkezni, tehát nekik ott van egy ilyen orvos, akkor van nekik mindenféle laboratórium, nem tudom, de ez egy komoly cég, ettől függetlenül én kérdeztem, hogy mégis mi az oka ezeknek az emeléseknek, és igaza volt abban, hogy egyébként nagyon régóta nem volt semmiféle emelés, és nekik ugye a gyógyszer, a nem tudom, mindenféle emelkedett, meg ugye amikor be kell vinni egy gyebet, és el kell ott tartani, nem tudom, egy hónapig, annak is van egy díja, úgyhogy valahol náluk ugye idézőjelben jogos volt az emelés, ez tény, hogy nem kell, és nincsenek nagy lehetőségek ilyen szempontból. Amit szerettünk volna elérni, hogy esetleg kiszállásra csak akkor jöjjenek ki, a probléma van, meg kell nézniük ezeket a kihelyezett, nem tudom én milyen eszközöket, valami élvefogó csapdájuk, vagy nem tudom, mik vannak kirakva, fogalmam sincs. De azt mondta, hogy azért kell kijönni, hogy ezek mindig ellenőrizve legyenek. Akkor, amikor én egyszer beszéltem vele, akkor ezt mondtam. És akkor utána. Jó, és akkor a következő sor az egyéb szolgáltatások? Egyéb szolgáltatások, az pedig bankköltség, ami egyre magasabb lesz szerintem. Postai szolgáltatás, várjál, gondolkodnom kell, hogy milyen van egyéb szolgáltatásokon írva még. Egyszer csináltam már nektek egy ilyen rovatos lehívást, de legtöbb ez megért, utána nézek neked, hogy milyen szolgáltatások vannak. Így már be lehet képzelni, hogyha ennyiből is. Tehát jó, akkor a K64-esnél az egyéb tárgyi eszközbeszerzés látom, az egy javított sor is lett, aztán itt is, hogy mi a terv ebből. 64-es egyéb tárgyi eszközbeszerzés. Igen. Ha rámentél ott a kis, tehát amikor a számítógépen nem tudom, nyitotta, de hogy ott mindegyikhez fűzök megjegyzéseket. És le van nyitva egy fül, és ott fel van sorolva. És szó szerint, hogy miről van szó. ott szoktam ezeket megjegyezni. Jó, akkor már kisebb értékű tárgyi eszközbeszerzésünk, amiket így például a karbantartó igénylése, az orvosi rendelőnek az igénylése van benne, óvodánál külön az óvoda, ugye éves szinten
200 000 forint alatti akár dolgok. Tárgyi eszköznél Most szerintem ebből van benne a homlokzatfelújítás itt a hátsó épületnek, szerintem az van még. nem az felújítási nem, az a költség, felújítás, felújítási költség. Nagyságrend szerint nagyon az lesz. De nem hozzá, így akkor megnézzük. Mindjárt megpróbálom megnyitni, és Nem kell, figyelj, akkor én is meg tudnám. rubrikában van a sarokban egy piros kis háromszög, Oké, csak nem néztem. rálépsz, lenyílik, és ott ki van részletezve, hogy Ezt akkor elcsiklottam ezt fölött, akkor majd lesz. De jó, annyira nem kardinális. ugye kérdés, Excel csak- táblában nincs olyan rovat, amiben külön De van ám kiírom. nekem ilyen talent, én már is mondom neked, mert ebből dolgozok azért. Úgyhogy meg tudom. Olyan is van tárgyeszközben, ami esetleg átjött a 25-ös évbe, tehát hogy nem valósult meg. Ott látok térkövet muszáj volt oda rakni, tehát az önkormányzatnál az 5 plusz áfás, 5 millió Igen, áfás, tehát ez- ami tavaly nem a rendezvénytérnek Igen, az beszéltünk róla, igen. térkövezése. Fontos megjegyezni, hogy ez pályázati pénzből lesz kivitelezve, csak ezt meg kell jeleníteni így. Nem, igen. Meg kell Hát, hogy ehhez az önkormányzatnak nem kell 5 milliót beletegyen. Lámpatestek cseréje például, az is tárgyi eszközként megy, és akkor az is azon a soron van. Jó, köszönöm. Így akkor mondom, le fogom nyitni, és meg fogom majd nézni. Tehát ezt akkor siklottam fölött. Jó. Más esetleg kérdés, Doli? Ennyi, köszönöm. Akkor Én annyiban szeretnék hozzászólni, próbálok röviden, hogy ma délután tudtam foglalkozni hogy itt a költségvetésnek a dolgaival. Sajnálom, hogy nem írtam az e-mailjeidet, a észrevételedet Zsiga. Testületi ülés előn berobogtam a Gabihoz tájékoztatást kérni, szinte hajszál pontosan azokat vetettem föl, amit te, de meg is kaptam gyorsan a választ, akár az e-mailedből, vagy akár a Gabitól a kérdéseimre a költségvetésben. Én is azt tudom elmondani, hogy részletes, tételes lehetőség szerint megfelelő módon szétszedett táblázatok, ugye itt a bevételkiadási oldalon, mindegyik oldalon. Nekem gyakorlatilag egy kérdésem, egy észrevételem, felvetésem lenne ezzel kapcsolatban. A kérdés csupán annyi, hogy a tartalékkeretet tudom, hogy a lekötött tartalékkeretünk mennyi, ez a 90 millió forint, és akkor megjelenik egy 40 millió forint szabad felhasználású pénzeszköz. Itt a kérdés igazából az, miért 40 millió pont, és miért szabad felhasználású ez a pénz, csak egy ilyen választ várok. A 40 millió adta magát, mivel a bevételi oldalunk annyival volt magasabb, mint a kiadási, és ebből a 100 ugye vagy most úgy a 26-os évet úgy kalkuláltam már a bevételi oldalon, hogy nem 95 millióval, hanem más 100 millióval kalkuláltuk, mert úgy István mondta, hogy írjuk be kerekszámot, és ez a 40 milliót határoztuk, vagy tehát ezen felül volt ez a 40 millió, ez összeadva az intézményeknél is, mert látod itt... A soron megtaláltam, igen, az a különbözeteket. Illetve egy kicsit, mivel volt benne egy hiba, és én ezt kijavítottam, duplikálási hiba, ott még egy 5 millió plusz áfás pluszunk is volt, de azt szépen beépítettük az Arany János utcának írtad, hogy szeretnéd, hogyha esetleg azzal többet lenne foglalkozva, és eddig, vagy első körben 20 plusz áfát írtunk be az új utcanyitásra, és akkor azt a 10, vagy hát soronként ott összejött közel 10 millió forint bruttó összeg, azt lenettósítottuk, és azt is hozzáírtuk még a beruházás oldalába, aztán, hogy abból a 27 plusz áfából az Arany János utcán mennyi fog megvalósulni, és mikor, hogy most az márciusban vagy októberben, nem tudjuk, de ez is úgymond egy ilyen tartalékot mutat. Ez lett volna a következő kérdésem, hogy így értem, tehát ugye részben így a választ megkaptam, de fizikálisan ez az összeg hol helyezkedik el most? Ez a Bankon belül lekötött? Nem. Na, én erre akartam kitérni, mert itt föl szeretném hívni a képviselőtestület tagjainak a figyelmét arra, hogy összedugva a fejünket, valamilyen szinten majd, ha nem is most, határoznunk kell arról, hogy a lekötött pénzeszközökhöz ebből a keretből áll-e rendelkezésre, hogy kössünk le belőle, mik azok a jövőbeni akár pályázatos munkák, vagy
saját önerőből megvalósított munkánk, amire szükség lesz ebből az összegből, mert úgy gondolom, hogy a 40-re azért nem, tehát egyelőre, és a 40 millió teljes egészében vagy egy részese legyen lekötés nélkül. Ez csak egy javaslat erre az összegre. Inkább azért néztem rá Zsiga, hogy a polgármester úrra össze kéne dugni a képviselőtestület javaslatára tényleg a fejeteket. Most akkor úgy mondom, mert a költségvetéssel sokat foglalkozó te is, hogy tehát kamat nélkül ez sem legyen. Tehát azt tudjuk, hogy teljesen mindegy, milyen kamatok vannak különböző összegre, de havi lekötések vannak, 2 nap alatt felszabadítható, tehát majdnem úgy is mondható szabad felhasználásúnak, mert olyan sürgős kifizetésünk nincs, amire 2 napon belül ne tudnánk reagálni. Ezzel kapcsolatban ennyi lett volna. Pici technikai dolog, hogy azért mindenki lássa, hogy azért ezt a normatívát, ami 211 millió forint éves szinten, azt havi bontásban kapjuk. Tehát ezt nem egyszerre kapjuk, hanem mindig havonta, és annak a 8%-a az első, aztán tehát mindig csak csepegtetnek valamit. Úgyhogy ezt most nem látnád, nem biztos, hogy össze tudnád neked ezt a 40 milliót a folyószámlánkor szedegetni. Tehát kreditnél megvan, cashben nincs. Ez egy ilyen virtuális tartalék. Akkor így van. Igen, és azért fontos, hogy minimum azért egy 30-40 millió tartalék legyen, mert ha visszagondolunk az előző évekre is, mindig van valami olyan költségkiadás, ahol saját erővel meg kell pótolni, és az mind akár egy új projekt, akár egy új gondolat, és az mind, vagy nehogy Isten, hogy valami krak beüt egy erősebb, nagyobb karbantartás, ez mind a tartalékkel, a szabad tartalékkeretünkből megy, és a határozatot is, amit ugye hozunk, az is mindig úgy van megfogalmazva, hogy a tartalékkeret terhére különítünk el erre, arra vagy amarra az év közben. Tehát szerintem egy egészséges 30 millió egy ekkora költségvetési számnál mindenképpen tartani kell szabad keretként. Tehát, hogyha nem tudnánk ezt a tartaléksoron, akkor a 100 milliót nem tudnánk lekötni. Tehát akkor nem tudnánk kifizetni. Én ezt értem, csak ez a fajta tájékoztatás is arra jó volt akkor, hogy a 40 millió szabad felhasználásról most már van mindenkinek egy fogalma, hogy az a 40 millió hogy kerül be a kasszába, vagy az önkormányzathoz, illetve a tervezett beruházásoknak akár pályázatos, akár önkormányzatos, azzal, hogy lehet számolni, vagy milyen részével, csak bizonyos ideig, ugye, mert akkor a teljessel nem, és akkor már hozzá kell nyúlni a lekötött pénzeszközökhöz, hogyha szükség van rá. Mert hiába van papíron 40 millió éves felosztásban, hogyha hirtelen 20 millió kéne, az áprilisban nem áll rendelkezésre. Igen, jártunk ki. Jó, én erre megkaptam a választ, köszönöm szépen. És akkor ugye az összes többi költségvetési táblázatban lévő kérdéseimre én megkaptam a választ, illetve ugye most a Zsiga által a lakosság is lett tájékoztatva. Itt nekem egyetlen egy kérdés maradt fönt, illetve próbálom fölhívni a képviselőtársaimnak a figyelmét, hogy Gabikával beszéltük, ugye, hogy a Ne Felejts óvodának a költségvetését gyakorlatilag a magyar állam finanszírozza az önkormányzat felé idézőjelben. Nem mindenben igaz, mert a dadák esetében ez nem igaz. Tehát a dadák esetében, tehát hogyha szigorúan nézzük a költségvetést, akkor azt már a képviselőtestületen keresztül a költségvetés elfogadásával az önkormányzat tartalék kereteiből is finanszírozzuk. Illetve a dologi kiadást. A dologi kiadást is, igen. Viszont ugye rendben vannak a törvény szerinti illetmények, tehát az alapbér, teljesen rendben van az óvodában. Van normatív jutalmak címsor, ugyan nullázva van, illetve van céljuttatás prémiumként, és amit szintén tudunk, hogy nem a kafatéria, tehát a prémiumok most gyakorlatilag milyen normatív alapján vannak szétosztva. Tisztában vagyunk velünk, az is rendben van. És akkor van egy olyan sorunk, ami helyettesítés. Tehát megjelenik itt a helyettesítés, de ugye ez nincs az önkormányzatnál, hanem az óvodában, amire biztos, hogy szükség van. Viszont ugye eddig gyakorlatilag
Ja, bocsánat, ugye 2000, tévedtem egy kicsit, 2025 évben volt, itt most ki van nullázva. Igen. Annyi, hogy a béren kívüli juttatások. Föl lett véve az óvodába az a fél pedagógus. Tehát itt ki is jön az, hogy nekem helyettesítést fizetnünk, mert felvennék a félállás pedagógus. Ugye itt a javaslat az lett volna, hogy akkor a prémiumok terhére írtam volna be ezt az 500 000 forint helyettesítési juttatást, de 26-ra nem jelenik meg. Nincs tervezve, aztán hogy nekem még egy jutott az eszembe azzal kapcsolatosan, pont ezzel a sorral kapcsolatosan, hogy ugye tényleg a pedagógus bért mióta rendezték, azóta nagyon komolyan odafigyelnek arra, hogy arra való normatívát arra lehet csak és kizárólag felhasználni. Mi beépítettük ezt a keretet ide, itt a polgármester úrral egyeztetve első körben, ez tűnt egyszerűnek. De ahogy én írtam is a válaszba, amit neked küldtem vissza, hogy erről dönthettek úgy, hogy tényleg ezt egy plusz embert megbízási díjjal, és akkor már 122-es soron szerepelne az ő bére, tehát hogy egy új pedagógust esetleg fejlesztésre felvenni. Dönthet úgy is, hogy esetleg visszafizetés keletkezzen, bár ez szerintem butaság lenne. De ha jól belegondolunk ebben az összegben, lehet, hogy így egy 3 millió forint ez soknak tűnik, de ezeknek a pedagógusoknak már egész szép a bérük. És ez, ha levetítjük a 4,5 pedagógusra, ez cirka egy havi bérük. Most nem tudom, a vállalkozásban vagy a piaci szférában ki mennyivel tud gazdálkodni, hogyha innen közelítem meg, akkor már egy picit talán másabbul hat a dolog, hogy évvégén, hogyha úgy dolgozik, akkor valamint akkor kerül fizetésre. Még egy jutott eszembe. Az a baj, hogy vannak az önkormányzatnál speciális, vagy a költségvetés speciális könyvelési dolgaink. Például az egyik ilyen az, hogy amíg az önkormányzataink könyvelhetek tartaléksoron, itt a K355-re, addig az intézményeknél nem könyvelhetek. És nekem ezt, amit most itt nem jövő hónapban majd, amit elfogadtuk, azt nekem be kell építenem, és fel kell küldenem az államkincstárba, vagy a megfelelő helyre, vagy fel kell töltenem. És én ide nem tudok se a hivatalhoz, se az óvodához tartalékot írni. Tehát ezt az összeget beírhattam volna tartalékba, mert az lenne, tehát igazából ez egy tartalékot, csak nem tudom gyakorlatilag oda rákönyvelni, és nem tudom továbbítani az államkincstárba, hogy nem tudok ezzel, nem tudom feladni a 20-án az anyagot. Tehát itt nekem vagy ideírom, vagy hogyha ezt abszolút nem írom be, akkor csökkentenem kell az állami támogatásomat. Az pedig azt fogja eredményezni, hogy az önkormányzatnál pedig visszafizetés sem van. Tehát ott meg már tehát ez egy rókafogta csuka. Most még egy gondolat jutott eszembe, ha nem szeretnétek itt most januárban, februárban arról dönteni, hogy valóban lesz-e, vagy egy furcsa az, hogy most elfogadunk valamit, és utána évvégén mégis nem kerül kifizetésre ez a jutalom. Egy lehetőségünk van még, ami egy kicsit ilyen átjátszás vagy kijátszás a rendszernek, hogy van egy ilyen a reprezentáció, hogy egyéb külső, az egyéb dologi kiadások a 355-ös sorban, ha látjátok, a 355, és könnyű meglátni, mert ugye ott sárgával is ki van jelölve. Igen. Tehát ott erre a sorra tudok a közös hivatalra is, meg az óvodára is könyvelni. Ez egy ilyen általános nagy ügyő. Tehát csoportot oda rá tudom könyvelni, igen. De hogyha én ott akarom elkölteni, mondjuk most volt az óvodának az 50 éves ünnepsége, és az abból az arra költött pénzek, például ez a 199 000, ha jól látom, az pont ott jelenik meg. Tehát ott oda tudom könyvelni, de ott nem tudom elszámolni, mert ez továbbra is pedagógus bérre. Csak annyit tudunk játszani, hogy most első körben azt fogadjátok el, hogy akkor egy ilyen általános dologi kiadásra rakjuk be, és akkor majd év végén pedig Nincs gondom a prémiumokkal, nekem csak egyedül tehát én rendjén találom ott azon a soron is most. Tehát nem a bérekbe szeretnék turkálni. Itt csak egyetlen egy kérdés volt, tudod, amit nem terveztek be, bocsánat, mert elnéztem a sort. A 445 000 forint.
helyettesítés. Az- Viszont ha azt betervezték volna idén, ugye azt a sort a prémium terhére rakadtam volna be, mert mégiscsak egyéb juttatásokról beszélünk. Tehát én nem akarom, hogy más soron szerepeljen, én erre megkaptam a választ, köszönöm szépen szintén. Jó? Jó. Egyetlen egy kérdés visszatérve, mert meg lett említve költségvetésben ez a gyepmesteri dolog. Úgy tudom, hogy a polgármester úr 5 millió forintot áthassott, illetve nyertünk pályázatot ugye erre az állatjólétire, ami kutyacsippeltetés, stb. Lenne felhasználva. Én azt értem, hogy minden önkormányzatnak az alapellátásához tartozik a gyepmesteri szolgálat, vagy ennek a tevékenységről való gondoskodás, de viszont mindenhol van egy tulajdonos. Hát a törvény azt is kimondja, hogy az állattartónak minden egyes állatban kéne lenni fülszámnak, csípnek, a kutyáktól beszélünk, stb. Én azt elfogadom, hogy kötelezően nekünk ugye ezzel foglalkozni kell, és sokba kerül az önkormányzatnak. De tovább megyek, én biztos vagyok abban is, hogy a törvény azt nem tiltja, hogyha van egy befogott állat, és az állat rendelkezik azonosítóval, annak lesz egy gazdája. És ha az önkormányzatnak, a településnek ebből valamilyen kára van, akkor azt a tulajdonoson bizony valamilyen szinten részbe vagy egészbe be lehet hajtani, és én ezt javaslom, hogy ne csak beszéljünk róla, hogy hát 30%-ot emeltek sok, tehát valahogy a gyepmesteri szolgálatnak úgy kéne működni, gondolom, hogy szerződésünk van. A szerződés tartalmaz, hogy milyen tájékoztatást kap a polgármester vagy a jegyző rajtuk keresztül a testület, és gyakorlatilag keressük meg a gazdát, és valamilyen szinten, ha egyetértetek, akkor ezt ne a település fizesse valakinek a dolgát, akkor finoman fejeztem ki Egyébként magamat. nagyon ritka eset az, amikor elvisznek akár kutyát, macskát, ilyesmit. Tehát itt azt kerül pénzbe, hogy ki kell jönniük, körül kell nézni, és kész. Ezért esik zokon Tehát az embernek ezért fog Kötelező. ennyi a dolog, tehát nagyon ritka az egész esetben. Nem tudom, hogy a szerződésben hogy lehetett leszabályozni, mert azért ez érthetetlen számomra, hogy egy nem kért idézőjelbe tevékenységért fizessünk. Mi írja azt elő, hogy ő neki kötelezően ki kell jönni, akkor is, ha nem hívják, ha nincs probléma. Erre Én mondom, szerintem, akkor nézzünk utána, hogy valóban létezik-e ilyen törvényi hivatkozás. Kérem én jegyzőasszony, egyébként akkor számszerűsítsük, hogy ez a Dadi önkormányzatnak éves szinten mibe kerül. Hát ez most 150 000 forint környékét fizetünk havonta, és ezt emelik. Havonta. Tehát beszélünk 1 800 000 forintról, ezért már érdemes utána nézni, és ahogy a polgármester úr mondta, hogy ez 1-2 alkalom, nem beszélünk sokról, hát ha 2 kutyát elvisznek évente, az nagyon drága elvitel. Nem arra mondom, hogy nem sok, hanem Én értem. hogy nem tudod áthárítani kire, mert ha elvinnék, és lenne gazdája, akkor oké, azt tudjuk kire hárítani, de amíg csak kijárnak, és tényleg csak Értem, csak viszont akkor ennek a törvénynek járjunk utána, nekem mutogathatnak bármit, én valóban a törvénynek hiszek, hogy bennünket kötelezhetnek-e olyanra, amit nem kérünk. Én a szolgáltatást értem, de hogyha a szolgáltatáson belül nincs igénybevétel, illetve még mindig értek egy rendelkezésre állást is értek én. Tehát értem ezt is, mindenhol van ilyen, de ez tényleg durva számna. Ne kövezzetek meg, lehet, hogy ez már az emeldíja. Lehet, hogy most jelenleg nem, de amit ez a 150 000 forint per hó, ez nagyon élesen bennem van. Tehát lehet, hogy ez a vége, tehát amit most megemeli, és megemelte. Így is nagyon sok. A semmiért magyarul. Mert gyakorlatilag pont itt a költségvetés tárgyalás előtt a beszámolóban is benne. Ami 1 millió semmiért. Következetes, szigorú, stb. Nem tudom most felolvashatnál, milyen költségvetés kell nekünk elfogadni vagy összeállítani. Ehhez ez is hozzátartozik.
Ennyit szerettem volna. Köszönöm. Edith, te voltál. Köszönöm szépen. Gabitól ismét egy nagyon precízen összevetett költségvetést kaptuk, úgyhogy köszönjük. Igazából sok mindenre választ kaptam, azt hagyom is most már, ami még nekem felvetésem lenne, ugye tavaly beszéltünk róla tárgyaltás az ATM. Tehát arra is kellene gondolnunk, hogy ebbe az évben meg kell most már valósítanunk, és annak... Nincs vele dolgunk, ezt kapjuk. Semmi költségünk nem lesz a hely kialakítása, semmi, minden. Kötelező a banknak az Erste bankot kaptuk mi. Várható, hogy voltak itt télen már egyszer. Igen, arra emlékszem. Mondták, hogy ha belátható időn belül látják már azt, hogy telepítés, akkor eljönnek még egyszer, megnézzük, hogy milyen helyek jöhetnek szóba. És télen annyit mondtak, hogy ők szeretnék ilyen nyár közepére telepíteni. Nehézkesen haladna, de őket elvileg kötelező, tehát évvégéig elvileg muszáj lenne ideérni. És akkor most nyilván nagy nekünk nem kerül településektől semmibe. indulnak visszafele, tehát ugye 5000 fő település alattiak kapnak ATM-et. Elindultak ugye az 5000 fős településektől, mi ugye 1000 fő körül vagyunk, tehát sajnos a második felébe esünk a dolgoknak. Nyár közepét ígértek. Én egy kicsit azt éreztem, hogy az inkább az őszi rész, de mindenképpen lesz automata. És akkor És ezt mi kapjuk. nem kell, így van. Üzemeltetésről tudni valamit? Tessék, Üzemeltetésről részletekről még nem volt szó, de ők üzemeltetik, és akkor azt mondták, hogy tudunk velük arról beszélni, ha itt lesz automata, ők tartanának itt kint egy ilyen, hát nem is egy napos ilyen bankfiókot, tehát kijönnek és ugyanúgy intézhet ügyet. Erste-nél mondjuk itt biztosítunk helyet, nagyon helyet biztosítunk, mintha bemennél az Erste bankhoz. Mivel nekik így már érdekeltségük van abban, hogy legyenek Erste-s ügyfelek. Az automata ez csak kivevős, tehát nem lett lefizetős automata. Biztos nekik érdekük azt, hogy Biztos lesz is tehát ezzel egy elég. plusz szolgáltatás is kapunk, hogyha minden jól megy. Akkor ez bankja válogatja, akkor mert Komlődön már ott már le van rakva. Igen, lerakták. Az KNH-s talán vagy nem. Most jelenleg sajnos Komlődön az automata, ott valami áram problémájuk volt, állítólag nem bírt el a rendszer. Ők ugye megkapták, de ők másik banknál is van. Hogy bankja válogatja akkor. Tehát itt azért nem is tudjuk összehasonlítani, hogy teljesen más banknál mi is, és nem mi szabjuk meg sajnos, hogy mikor kerülünk sorra, de meg fogjuk kapni. Mert még Edithnek elsőként van. Köszönöm szépen. Jó, bocsánat. Én viszont a Gombos István képviselő társunknak a felvetéséhez tenném hozzá azt, hogy mivel mi egyeztettünk a költségvetéssel kapcsolatosan, és tényleg fontos és jó és szinte hibátlan az egész, mi csak próbáltunk egy kicsikét keresni rajta a kifogásokat, amit Zsigán nem mondott, de talált rajta azért, mert volt olyan rész, ami volt benne. Mi azt beszéltük a Gabival, hogy a prémiummal kapcsolatosan azt, hogyha a képviselők elfogadják, azt át lehet tenni máshova. Tényleg valóban nem szeretnék én se senkinek a pénztárcájába turkálni, hogy kinek mennyi a fizetése, de viszont Margit néni egyszer felhozta azt témába, hogy itt lehetne fejleszteni azért a kisdiákokat külön is, tehát megbízási szerződéssel, hogyha foglalkoztatnánk egy felkészítő tanárt, egy bárkit, akkor ebből a 3 millió forintból az ő díja is kijönne. És itt a Rogosz képviselőtársamhoz fordulok, mert ugye az iskolai oldalatokon van, hogyha esetleg van ilyen lehetőség, vagy illetve van ilyen a szülők részéről megkeresés, akkor lehet, hogy érdemes lenne matematikai szakos, bármilyen szakos felkészítő tanárt akár foglalkoztatni megbízással, heti 1-2 alkalommal, mert jelenleg most erre az önkormányzatnak van 3 millió forintja. Az óvodánál van. Az iskolának nem lehet. Vagyis bocsánat, akkor óvodánál, igen, az óvodánál elnézést. Nem ott van. Egy kis utómagyarázás, tehát hogyha egy pedagógus elmegy, most mindegy, hogy óvoda vagy tanár, óvoda pedagógus vagy tanári végzettség, vagy tanító végzettségű, de én megbízok egy pedagógus megbízási szerződéssel, és akkor már a 122 soron van a kifizetésem, akkor ugyanúgy beleszámít ebbe a pedagógusi bértömegbe. Tehát ezért írtam le is az e-mailben, hogy ilyen lehetőségek vannak pluszban. Akkor most egy jó kis tartalékot, mert ha ilyen is előfordul, akkor azt föl lehet majd oda használni, ezt a 3 millió. Akár. Gyerekeket akkor felkészíteni lehet. Tehát, hogy akkor nem az év végén a
meglévő pedagógusainknak adjuk, vagy lehet akár nekik is kiadni. Tehát ez sem törvényellenes, hogy én megbízok egy pedagógust, aki valamire nagyon jó, van valami speckója, és akkor ő munkaidő után, vagy hétvégén, nem tudom pontosan, hogy lehet, mert biztos gyerekeknek is megvan a terhelhetősége, hogy mikor, akkor ő azzal külön foglalkozik, külön díj ellenében. Ezek ilyen elméletek. Tehát én ezt csak azért írtam le, hogy ezt hová lehet felhasználni. Igazándiból itt lehetőség nyílik arra, hogy egy plusz fejlesztést tudunk beiktatni azért a Minden jogot nem. De azt is mondhatjuk, hogy ez az összeg, tehát ha annyira mérni szeretnék a fejlesztést, vagy mutassák meg azt, hogy egy ilyen kis házi versenyt a pedagógusok között, vagy az óvodapedagógusok között, hogy mutassa év végére meg azt az eredményt, amit esetleg elért, tehát vagy milyen feladatokat végzett, vagy milyen pluszmunkát, és akkor ő kap többet abból a jutalomkeretből esetleg. Hogyha saját dolgozunk, akkor értelemszerűen hát neki is adhatunk külön megbízási, tehát azzal sincs semmi törvénybe ütköző, hogy külön megbízással foglalkoztatnánk esetleg. De akkor már figyelni kell, hogy nem munkaidőben, értelemszerűen akkor ott már hogyan viszi el a gyerek, kicsi gyerekeket nem vihet hétvégén, nem vihet estére, tehát ez azért alapos utánhatárás igénye. Meg hát azért természetesen ez Szilvinek a privilégiuma, tehát ezt leginkább az óvodavezető tudja eldönteni, hogy mire van szükség, illetve hogy ő hogyan gondolja az egész pedagógiai tervébe, hogyan van benne. Tehát én nem akarok senkinek a munkájába beleszólni, csak arra a pénzfelhasználásra ilyen lehetőségek vannak, tehát számvitelileg. De a Zsiga volt, Józsi bácsi, te még vagy valami? És ebben volt még egy másik megbeszélésünk abban, hogy viszont akkor az óvodavezetővel tudnánk beszélni, hogyha ő valamelyik rajtát, hogyha be tudja iskoláztatni, akkor tehát hogy igazándiból én arra gondoltam ebbe a pénzbe, hogy mindenképpen természetesen hagyjuk oda, semmiképpen ne küldjük vissza. De viszont valamilyen szinten szerintem motiválni lehet akkor a dajkákat, hogy tovább tanuljanak, mert ez az összeg arra alkalmas. Ha tovább tanul, akkor őrá már tudunk többet kifizetni. Tehát, hogy egy pedasszisztensi feladat vagy végzettsége van, akkor már pedagógusi bérbe is. Azt mondtuk Eszterre, hogy utána nézünk, mert Eszter a munkaügyes, és ezt meg kell nézni. De így első körben úgy gondoljuk, hogy egy pedasszisztensi munkakörben alkalmazottra is ugyanúgy el lehet számolni ezt a pedagógusi normatívát. De ezt azért nem 100%-ig mondom, tehát ezt még meg kell nézni. Amennyiben szüksége van rá. Tehát itt ugye tavaly beleestünk abba a hibába, és én ezt azért gondoltam így, hogy ne azon kelljen döntenünk, hogy visszautaljuk vagy odaadjuk, tehát ez most egy kényszerhelyzet. Tavaly előtt volt, vagy tavaly kifizettük a jutalmakat, jubileumjutalmunk volt, idén is jubileumjutalmunk. Én bérbe semmiképpen nem javasolnám beépíteni, mert ez egy olyan a bérbe, tehát hogyha meghatározzuk, akkor utána folyamatosan, tehát azt nem tudjuk visszavenni. És lesz nekünk még majd jubileumi évünk, tehát amikor a dolgozóknak pluszjutatást kell fizetni, mert pont odaér az évében, és akkor meg milyen jó, hogy van egy ilyen kis kerek. Tehát ez egy összetett dolog, nehéz. Pláne így, hogy ennyire megnézik, hogy csak és kizárólag oda lehet felhasználni, nem beszélve arról, hogy aránytalan, hogy működésre, meg az egész óvodabölcsődére kapunk 3 millió forintot a működésre. Józsi, még esetleg... Nem csak ennyi, ez csak egy javaslat. A következő még, hogy... A könnyű dolgom van, időközben a beszélgetésben előkerültek ezek a gondolatok, hogy ez a pénzeszköznek a felhasználására a képzés tekintetében is az óvodavezetőt érdemes, meg a esetleges kiegészítő szakkörnek a dolgait is rá kell bízni. Tehát egyetértünk abban, hogy ez a pénz ne legyen elvéve onnét, ez nagyon fontos momentum. És a másik kicsit visszatérve az előterjesztéssel kapcsolatban azt elfelejtettem mondani, hogy jó azt látni, hogy ugye nem véletlenül alkottuk meg a ciklusunk elején a gazdaságfejlesztés vagy községfejlesztési programunkat, mert annak az elemei most már visszaköszönnek jó pár tételbe. Úgyhogy szerintem nagyon jó irányba elkezdjük megvalósítani azokat, amiket elterveztünk közösen. És ezek megjelennek ebben az évben is. Pont ezek a gondolatok voltak benne, hogy na, ezeket idén már el kell kezdeni, és akkor így jött az előterjesztéssel, nekem ez ilyen szempontból is jó látni és olvasni. Köszönöm szépen! Másnak esetleg ehhez a költségvetéshez hozzászólás. Jó, köszönöm szépen a hozzászólásokat, én is úgy gondolom, hogy azért az első olvasatra ez egy viszonylag jól átgondolt költségvetés, és úgy áll, hogy
az elképzeléseinket úgy néz ki, hogy meg fogjuk tudni valósítani ebbe az évbe, és elég sok elképzelés van, ami úgy néz ki, hogy belefér ebbe a költségvetésbe. Én tényleg köszönöm mindenkinek, hogy így segítitek ezt, és figyelitek ennyire részletesen ezt a költségvetést. Én Gabinak is nagyon köszönöm, tényleg nagyon jól látni, mikor ott ülök mellett, hogy teljesen képbe van a táblázatokban, ha bármilyen kérdésem van, egyből segít, és mondja, hogy mi, tehát teljesen profi módon tudja ezt kezelni. Úgyhogy amennyiben másnak nincs ez kérdés, hozzászólás, akkor a 2000, bocsánat, igen, vagy? Én, amiről már beszéltünk is, polgármester úr, egy olyat szeretnék felvetni, hogy és abból az én gondolatom szerint lehet, hogy egy picike pénz kellene a költségvetésből, hogy beszéltem a doktornővel is, és a 75 év fölötti lakosokat, hogy átnézné, úgy, ha valahogy megkeresnénk őket, és akinek ugye a közgyóellátás járna, tehát igénybe vehetné, úgy mondom, mert nem jár, mert kérni kell, és azt mondja, hogy egy olyan széles skála, hogy melyik gyógyszer fér bele, ugye azt ha valaki be kellene menni személyesen az emberkének, és megnézni a gyógyszerét, és akkor átnézni közösen, hogy abból a közgyóba melyik tartozik bele, melyik nem, de azt mondja, nagyon nehéz kérdés, mert havonta változtatják a közgyóba bevett gyógyszereket is, és hiába van meg, és egy-egy kérvény az 1 évre szól. De akkor is megnézni, mert például ott van a Somogyi Erzsi, akinek nagyon sok kötszerre van szüksége, és azt például úgy lehetne a közgyóba betenni, hogyha ő elmenne egy szakorvoshoz, felírná neki a kötszert, meg mindent, amire szüksége van, utána a helyi doktornőnek ugye abba tartozik, oda kellene menni, és akkor ő már az engedély alapján ugye fel tudná írni a közgyóba mindig, hogy mi kellene, meg a kérvénybe ugye ezt le tudná írni. Tehát valahogy ezt kellene körbejárni, hogy megkeresni azokat az embereket, és mondják meg, hogy ők most ezt kérik, nem kérik, jelentkezzenek a doktornőnél, és ugye akkor ezt így lehetne elindítani, és van egy másik dolog, amit az én javaslatom, hogy mit tudom én 75 évnél, vagy bárki bármit javasol, meghúzni, hogy van olyan lehetőség, hogy ugye vérvételre például ne kellene elmenni annak az illetőnek, hanem van egy emberke, aki kijön, a doktornő megkéri az időpontot, minden, kijön házhoz, ő leveszi a vért, elviszi, és ez körülbelül 2000 forint költségbe kerül, és akkor, hogy az ilyen költséget, ezt az önkormányzat, tudom én 75 éves kor fölött az emberkéknél, akinek erre igénye van, az átvállalna az önkormányzat. Mert a doktornőnél jelentik, hogy hát most akkor jöjjön ki hozzám, és ugye jöjjön a gondozó, és akkor ugye ők ezt összehozzák, csak ez pénzes. Tehát és akkor erre vagy egy masszírozás, hogyha beleférne ugye ebben, mert ez az emberke azt is megcsinálná, de ez is forintos. És hogyha annak a szüksége lenne, ugye, de nem tud eljárni a gyógyházba, mert nincsenek meg a lehetősége egy olyan beteg, vagy olyan, akkor mit tudom én, havi 2 masszírozás, hogyha beleférne. Tehát egy valamilyen keretet létrehozna az önkormányzat. Most a költségvetésnél én nem gondolok nagy összegre, egy 200-300 ezer forint, hogy az, hogyha ilyen igény lenne, és ezt össze tudnánk fésülni, hogy akkor ezt az önkormányzat támogatná. Lehet, hogy nem is rúgna nagyobbra, ha 75 év fölött beszélünk erről a szolgáltatásról. Gondolom. És ugye ezt meg kellene beszélni, és akkor csak azért, hogy a költségvetésről beszélünk, akkor ennyi. Hát ugye még tervezett. Tudom, persze. Mert a könyvelési oldalát nézem, vagy a számviteli oldalát nézem. Hogy és akkor ebbe lehet, hogy Melindának is túl is kérdezném, hogyha ha közgyógy támogatást kapna valaki, az mint helyi szociális támogatásként, tehát azt más keretben nem lehet. Az oda, igen, az kimondottan van oda. 3,5 millió forint rendszeres taglaltam én szerintem, de lehet, hogy azt nem raktam bele, de természetesen amikor elfogadjuk ezt az egész, tehát a költségvetést, akkor mindig vannak melléktáblázatok is, ott biztos tetszik rá emlékezni, tavaly is
hogy mi a beiskolázásra, mi a rendkívüli segélyre, és akkor azt lehetne növelni esetleg. Azt tudom, Azt hogy a lehetne közgyógy növelni. így megy, hanem én most a másik részére gondolok. Ez Egy ápoló gyakorlatilag igen, megfogadni, ott pedig aki ilyen egyedi esetekben kijárna meg magyarul. is van, így van, aki ugye itt végzi ezt a szolgálatot, a doktornőné jelentik be, aki ugye ide tartozik beteg, és akkor ugye ők ezt lerendezik végig, csak ugye, hogy kimenjen ez a gondozó, úgy mondom, hát az fizetős. Ott pedig esetleg nem tudom, hogy mennyire járható az, hogy valakivel megbízási szerződést kötni, hogyha nem szociális, az önkormányzat kötne valakivel egy megbízási szerződést, jó. úgy számla képes, mondjuk jár. Beszélek. És akkor ezt lehet tehát ez ajánlani a igen, ez két oldalon számlát tud nekünk adni, és mi vele szerződést kötünk, akkor már rögtön a K337-en megjelenik az ő számlája, akkor számlába tudom kifizetni, de hogyha meg ilyen egyénileg, akkor egyénileg az biztos, hogy kérvény, igaz, Melinda? Mindig biztos, hogy kérvényezni kell. Hát ezt mindenképpen... Egyénre szóló határozatot kell róla, gondolom. Nem tudom, bocsánat, csak hogy volt-e esetleg felmérés, hogy mennyi idős lenne, aki ezt mondjuk igénybe venni? Nem. 1-2 vagy Én 3? próbáltam ezt is kérdezni, és Akiről tud esetleg a doktornő. a doktornő ugye azt mondja, hogy ő neki ezt átnézni, ez egy körülményes nagy munka. És mi meg nem tudunk. Nincsen semmilyen orvosi adat, hogy ki hány éves dadon. Hát vagy nem biztos, hogy nem a korról van, de az, hogy ki milyen kezelés az, azt elég szigorúan veszik, hogy... Igényfelmérés kell. Hát Én azt gondolom, és utána... Ezt akkor kitaláljuk egyébként, de én mindenképpen tudom támogatni ezt. Tehát tudjuk támogatni, de ugye először kellenek az adatok ahhoz, hogy milyen igény lenne, hány fő, hogyan. Utána kell az, hogy minek a terhére tudnánk ezt a szolgáltatást, aztán végső soron meg kell a testület, hogy most elfogadja vagy nem fogadja, hogy ilyenbe belelépjünk, de egyébként mondjuk részemről támogatható egy ilyen, mert valószínű, hogy amit tetszett mondani, hogy mondjuk 2000 forint per fő per alkalom egy ilyen vérvétel 75 év fölött, talán nem olyan nagy szám lenne, és ugye főleg azokat az embercsoportokat segítenénk, akinek ugye közlekedés egyéb szempontból ez nagyon nyugos lenne, járjuk körbe. Ez még úgyis tehát a költségvetést egyébként nem zavarnám. módosíthatjuk. Egyébként a legegyszerűbb lenne az adatbázisba megnézni ezt a korosztályt, hogy kit érintene. A nevekből mi már úgy is látnánk, hogy akkor a nevekből lehetne látni, hogy ki az, aki ténylegesen ugye rámegy, tehát mekkora nagyságrendileg ez, és utána lehetne esetleg megkérdezni. Tehát, hogy nem is a doktornőnél van dadon a kártyájuk, mondok valamit, lehet, hogy Kömlődi doktornő. Tehát a helyi, tehát innen kéne egy adatbázisból elindulni, és megnézni ezt a... beszélni. Meg konkrétan megkérdezni azt, hogy mennyire csinálják. Na beszélek első körben azzal, aki csinálja. Igen, hogy mennyire. És akkor meg erről a számláról mindenről. Na, ez is jó ötlet. De akkor ezt egy későbbi... Az asszisztens az nem tud ilyet levenni? Csak kérdezem, jogosultságilag van-e rá Igen, ki? Józsi bácsi, most Tehát csak azért, hogy akkor kérdés, tehát itt most ugye akkor akkor még Én egy nap kell. kérdeztem meg, mikor itt voltam. Támogatjuk a... igen, tehát ez hogy ki csinálja ezt, ez már tényleg részleges kérdés. Én azt mondom, hogy hallom, hogy mindenki támogatja. Megpróbálok Jó. bejárni akkor teljesen, és akkor végül is, ha nem itt van is a kártyája, de Dadi 75 Persze. évesről beszélünk, és akkor Ne valami... az legyen a függőség, hogy kártyáit van, Dadi laposon. Így van, Dadi laposon. Ezeket nem így van, mert én itt kezdtem, így van. Jó. Akkor majd erről kérünk egy nyilvántartást, akik vannak 75 év fölött. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Nem tudom, hogy akkor ez a költségvetésnek, ez másnak esetleg hozzászólás kérdés, akkor amennyiben nincs, aki a 2026 évi költségvetés tervezetének első olvasatát elfogadja, azt kérem kézfeltartásra jelezni. Köszönöm, egyhangú. Akkor most szeretnénk 3 perc elrendelni.